Igen, köszönjük Istenünk, hogy Te legyőzted a sírt, Jézus. Köszönjük, hogy Te új életre hívsz minket. Csak hálás a szívünk. Köszönjük, hogy Te egy olyan Isten vagy, aki hegyeket tudsz elmozdítani. Akinek minden felett hatalma van. Csak köszönjük Istenünk, hogy Te itt vagy velünk, Te itt vagy közel hozzánk. Köszönjük, drága Jézus, hogy Te a kereszten szenvedtél azért, hogy mi élhessünk. Köszönjük, hogy tiszta lapot kaphattunk miattad. Köszönjük, hogy nem csak áthúztad a bűneinket, hanem teljesen eltörölted. Csak köszönjük Istenünk ezt neked. Köszönjük, hogy Te elvégezted a munkát helyettünk, amit mi nem tudtunk volna megtenni. Csak hálás a szívünk neked.
Istenünk, hogy többé nem vagyunk szolgája a félelemnek, nem vagyunk rabszolgái a bűneinknek. Köszönjük Istenünk, hogy Te megmostál minket a Te véredben. Köszönjük, hogy szentként élhetünk már érted emiatt. A Te szentségedet kaptuk, a Te igazságodat kaptuk. Csak köszönjük Istenünk, hogy tényleg megerősödhetünk ezekben az igazságokban. Köszönjük, hogy tényleg egy teljesen új életünk lehet miattad. Csak hálásak vagyunk neked, Istenünk. Senki nem ér fel veled. Senki más nem méltó a mi hódolatunkra, a mi imádatunkra. Csak szeretnénk neked adni tényleg minden imádatot, minden hódolatot az életünkben. Tegyél minket a Te imádóiddá, Istenünk.
Istenünk, Te vagy a csodálatos. Fenséges vagy, hűséges vagy. Te vagy az élő Jézus. Tényleg csak minden nap hála ég a szívünkben. Köszönjük, hogy még a hálát is Te adod a szívünkbe, Istenünk. Köszönjük, hogy nyugodhatunk itt előtted. Csak hálásak vagyunk neked, Istenünk. Csak csendesítsd el a szíveinket. Csak hadd tudjuk szelíden fogadni a belénk oltott igét. Csak kérünk, Istenünk, hogy szólíts meg bennünket. Munkálkodj a szíveinkben, munkálkodj az életünkben. Szükségünk van rád, Istenünk. Jézus nevében, ámen. De jó. De jó dicsérni Isten tényleg az ő szépségében. Milyen jó énekelni neki. Szia, Lili. Köszönjük, Urunk. Köszönjük, Urunk. Kérünk, hogy használd ezt az időt tényleg így, ahogyan most megnézzük a Bibliát, ezt a Zsoltárt. Imádkozom, hogy Te kavarj föl bennünket. Hadd legyen áldás mindannyiunk számára, amit hallunk. Te nevedben. Amen. Hát figyeljetek, egy nagyon jó Zsoltárral készültem. Nagyon nagy áldás volt ezt így tanulmányozni, meg így olvasni. Úgyhogy felolvasom a Zsoltárt, jó, és aztán végignézzük versről versre. És hiszem, hogy benneteket is úgy meg fog áldani, hogy engem megáldott így ebben az időben, ahogyan gondolkoztam erről, meg elmélkedtem. És hát azt a címet adtam neki, hogy erőről erőre az arándok útja. De lehet, hogy erre is sor kerül majd közben, de lehet, hogy más részek is lesznek, amik jók ebben a Zsoltárban. Ti olvastátok az arándok útját? Valaki közületek olvasta? Bunyany János könyve. Bunyany János egy puritán evangélista, vagy igen, evangélista volt Angliában, valamikor az 1700-as években talán, de nem akarok hülyeséget mondani, amikor a puritánok akkor ott prédikáltak, és őt börtönbe is zárták a hite miatt, tehát börtönbe zárták, és a börtönben írta meg az arándok útját. És az arándok útja az egy ilyen képletes, vagy egy képletes történet a mi hívő életünkről, ahogyan előre megyünk a hívő életünkben, egészen a mennyig. Ugye ott abban a történetben az arándok elindult, az emberlélek, nem tudom, hogy hívták azt a város, de az a lényeg, hogy álmában látta, hogy ez a város az tűzbe borul, és Isten ítélete miatt elég, és ezért ki kellett mennie onnan. Ő úgy érezte, hogy ki kell mennie innen, és aztán a végállomása az pedig az örökváros, az aranyváros volt, amifelé ő tartott. És ahogyan leírja így a lelkének a különböző kihívásait, meg ezeket a dolgokat, így ez az arándok útjában a Bunyany János, ahogyan így kibont ilyen képeket, amik mind ilyen szellemi igazságok, de ott ilyen, mit tudom én, ott van a csüggedés mocsara, meg a minek az óriása, kétségbeesés óriása, meg vannak emberek, akik jönnek, és ott beszélgetnek vele, az egyiket, nem tudom, sokbeszédűnek hívják, a másikat különböző ilyen nevek, és az a lényeg, hogy így leírja a hívő életünket ilyen képekben, hogy milyen kihívásokkal nézünk szembe, stb. És az egész ugye úgy van felépítve, hogy ez egy ilyen zarándoklat, tehát ő megy előre így a különböző helyek között, és hiúságvására, igaz, bejut egy városba, és ott van a hiúságvására, ahol a világ kínálja a portékáit, ugye, és akkor
nem emlékszem, hogy megvesznek-e valamit, vagy nem, vagy ott is csak beszélgetnek így, és aztán kimennek onnan, mert egy csalódás az egész. Na jó, hogyha nem olvastátok, érdemes elolvasni ezt a könyvet, mert nagyon izgalmas, meg érdekes könyv. Nyilván nem a mostani nyelvezettel sem van írva, meg ezek a képek, ezek nekünk már sokszor olyan középkoriak, tehát tényleg nem mindenben értjük meg a mélységeit ennek, de nagyon-nagyon jó. És a Biblián alapul az egész, nyilván ő neki volt ideje a börtönben átforgatni magában a Biblia üzeneteit erre a fajta képes történetmesélésre. Na mindegy, ezt csak azért mondtam, mert ez egy ilyen zarándok zsoltár, ez a 84. zsoltár, és egy ilyen zarándoknak, amilyenek mi vagyunk, akik így a földi életben megyünk előre, mint egy zarándok, így a mi lelkünknek a kifejeződése. De majd mindjárt elolvassuk, és akkor látjátok, hogy mire gondolok. Az éneklő mesternek a gittitre, amit nem tudom, hogy mi, nem találtam meg a magyarázatokban, Kóra fiainak a zsoltára. Mi szerelmetesek a te hajlékaid, seregeknek ura. Kívánkozik, sőt, emésztődik lelkem az Úrnak tornácai után. Szívem és testem újongnak az élő Isten felé. A veréb is talál házat, és a fecske is fészket magának, ahova fiait helyezhesse. A te oltáraidnál, ó seregeknek ura, én királyom és én Istenem. Boldogok, akik lakoznak a te házadban, dicsérhetnek téged szüntelen. Szela. Boldog ember az, akinek te vagy erőssége, és a te ösvényeid vannak szívében. Átmenvén a siralom völgyén forrását teszik azt, bizony áldással borítja el korai eső. Erőről erőre jutnak, míg megjelennek Isten előtt a Sionon. Uram, seregeknek Istene, hallgass meg az én könyörgésemet, hallgass meg Jákobnak Istene. Szela. Mi pajzsunk, tekints alá, ó Isten, és lásd meg a te felkented orcáját, mert jobb egy nap a te tornácaidban, hogy sem 1000 másutt. Inkább akarnék az én Istenem házának küszöbén ülni, hogy sem lakni a gonosznak sátorában. Mert nap és pajzs az Úr Isten, kegyelmet és dicsőséget áld az Úr, nem vonja meg a jót azoktól, akik ártatlanul élnek. Seregeknek ura, boldog ember az, aki bízik benned. Hát ez a zsoltár. És látjátok, hogy nagyon jó, nagyon bátorító zsoltár. Ennek a keletkezési körülményei azok vitatottak, de itt azt mondja, hogy Kóra fiainak a zsoltára ez. És tudjátok, hogy Kóra története a Bibliában Mózeshez kapcsolódik, és Kóra volt egy olyan ember, aki föllázadt Isten ellen is, meg Mózes ellen is, és belevitte a népet egy ilyen lázadásba igazából Isten ellen. Ők egyébként ilyen papi család voltak, és Isten megítélte őt, és az egész népet, aki vele volt, és azt hiszem, hogy élve elnyelte őket a föld, vagy valami ilyen. De itt azt lehet látni, hogy a fiai viszont, nem a fiai, hanem a leszármazottai viszont ott voltak Dáviddal, amikor Dávid felépítette a hajlékot Jeruzsálemben. Tudjátok, hogy Dávidnak a szíve az volt, hogy az Úrnak a ládáját, meg a hajlékot, a szent hajlékot felvigye Jeruzsálembe, ahonnan ő uralkodott, mint király. És az volt az ő szíve, hogy aztán egy napot Istennek templomot építsen. Emlékeztek erre, ugye? Ez Dávidnak volt egy ilyen nagyon mély vágya, hogy így mondja valamelyik másik zsoltárban is, hogy milyen dolog az, hogy én palotákban lakok, meg ilyesmi, és az Úrnak a hajléka az meg egy ilyen sátorban van valahol. És akkor ő elhozta Silóból, emlékeztek, azt a ládát, ahol addig volt, Silóban az a frigyláda, és felállította az Úr hajlékát ott az ő palotája mellett Jeruzsálemben. Megvásárolta az Araúna szérűjét, amelyik egy ilyen nagy lapos rész volt, ahova később a templomot felépítették Jeruzsálembe. És Dávidnak ez volt a vágya, hogy ő az Úr jelenlétében élhesse a napjait. És ez a zsoltár meg valószínűleg akkor keletkezett, valószínű, hogy Dávid írta, vagy nem tudjuk, lehet, hogy a Kóra fiai, de valószínű, hogy Dávid áll mögötte egyébként. És valószínű, hogy abban az időszakban, amikor a saját fia fellázadt ellen, emlékeztek, Absalon, és mindenkit maga után szédített, és a királynak el kellett menekülnie Jeruzsálemből. És az a lényeg, hogy
nem lehetett ott az Úrnak a hajlékánál. Nem lehetett ott, ahol a hajlék állt, mert el kellett menekülnie. És vágyakozott az ő szíve Isten jelenlétébe az Úr hajlékai után, és ekkor írja ezt a Zsoltárt. Ha ez így van. Mondom, vitatott, mert nem tudjuk pontosan, mert itt azt mondja, hogy a Kóra fiainak a Zsoltára. De akár Dávid írta, akár Kóra fiai, mert Kóra fiai pedig, ahogy mondtam, papok voltak, és ők, tudjátok, hogy a papok, a léviták minden nap ott voltak a hajlékban, és ők végezték a különböző szolgálatokat ott, a mindennapi szolgálatokat a hajlékban, a szent hajlékban, szüntelenül ott végezték az áldozatokat, csinálták a takarítást, felállították, lebontották, mikor vándorolt a pusztában ugye a hajlék, stb. Tehát ezek az emberek, ezek ott élték az életüket a hajlékban. És most nincsenek ott, nem tudnak ott lenni, mert ugye valószínű, hogy itt valamilyen ilyen kényszerhelyzet állt elő, nem tudnak ott lenni. És ekkor írják ezt. És igazából ez a Zsoltár erről szól, hogy vágyakozunk az Úrnak a jelenlétébe, vágyakozunk arra a helyre, ahol ő megnyilvánul, ahol ő megmutatja magát. És ez egy nagyon, igazából az egyik legilyen gyengédebb Zsoltár, egy ilyen leggyengédebb hangvételű, amelyik szerelmes Istenbe igazából, így a Zsoltáríró. És azt a vágyakozását, mély vágyakozását fejezi ki, hogy ott szeretnék lenni, ahol te vagy, és ahol te szólsz. Uram, és ezt mondja, hogy milyen szerelmetesek a te hajlékaid seregeknek, Ura. Hogy milyen jó ott lenni, hogy mennyire jó nekem ott időt eltölteni az Isten jelenlétében, mennyire jó nekem ott lenni. Észrevettétek biztos, hogy ez a világ, ez megkeményíti a szívünket. Ez a világ, ahogyan járunk, kelünk benne, ahogyan sebeket kapunk, meg osztunk meg, ez így megkeményít bennünket. És olyan jó visszamenni Isten jelenlétébe, ahol ő az ő kedvességével szolgál felénk. És ez volt igazából az értelme a hajléknak. És Dávid megértette, meg ezek a léviták értették ezt, és ezért mondják, hogy nekünk ott a legjobb ott lenni a te hajlékodban. És figyeljétek, hogy mennyire így van. Azt mondja a 3. vers, hogy kívánkozik, sőt emésztődik lelkem az Úrnak tornácai után. Gondoljátok, hogy az épületre gondoltak, hogy azokba az oszlopokra vágytak, amik ott voltak. Igaz, annyira szerették volna látni az oszlopokat, vagy ezeket a függönyöket, meg különböző berendezési tárgyakat. Gondoljátok, hogy ezért mondja ezt, hogy csak úgy emésztődik a szívem, hogy emésztődik a lelkem. Sőt, azt mondja, hogy szívem és testem újonganak az élő Isten felé. Ugye nyilván nem az épületről beszél, hanem arról, aki benne van, aki ott szól, az élő Isten. Az élő Isten jelenléte miatt volt fontos a hajlék. És tudjátok, nekünk ugyanez van az életünkben, hogy amikor gyülekezetbe jövünk, nem azért vágyunk ide, mert itt olyan jó meleg van, vagy jó a társaság, és akkor jókat lehet beszélgetni, vagy néha hozunk ételt is, és akkor jókat lehet enni, vagy nem tudom, hogyha lennének gyülekezeti programjaink, amik nem olyan nagyon sok van, igaz, mostanában, de hogyha lennének, el tudjátok képzelni, nagyon sok gyülekezet van, ahol különféle programokat csinálnak, ilyen közösségi eseményeket, amire lehet hívni az embereket, de hogyha csak ezekért jönnénk, akkor igazából ez nem ez a célja az Isten házának, úgymond a gyülekezetnek. Azok is jó dolgok, meg jó, hogyha vannak ilyenek, de amiről itt beszél a Zsoltáros, hogy én vágyom, a lelkem és a testem elemésztődik, újjong az élő Isten felé. Hogy az élő Isten az, aki közöttünk van. Az Úr Jézus megígért, emlékeztek, hogy ahol 2 vagy 3 összegyűlnek az én nevemben, hogy valóban engem keresnek, én ott vagyok közöttük. Hogy ő közöttünk van, erre vágyunk mi, ezért jövünk. És tudjátok, hogy nekem, mikor Közép-Ázsiában voltam, ez volt az egyik ilyen kedvenc élményem, amit újra meg újra átéltünk ott, hogy teljesen mindegy volt, hogy hol gyülekezünk össze. Volt, hogy valakinek a házánál, vagy ilyen, nem tudom, művelődési ház, aztán iskolába, aztán kinn a parkba, mert nem volt máshol lehetőség. Tudjátok, de az Úr ott volt, az Úr jelenléte volt az, ami miatt ezek jók voltak, ezek a dolgok. Az ő jelenléte, és ugyanez van velünk, hogy arra vágyunk.
Igaz, arra vágyunk. És azt mondja itt, hogy ez egy olyan mély vágyakozás, hogy emésztődik a lelkünk. Hogyha ez nincs meg, akkor nem tudunk megelégedve lenni. Hogyha ez nincs meg, lehetnek nagyszerű, nem tudom, mondom, füstgépes koncertek, meg nem tudom mi, de hogyha nincs ott az Úr jelenléte, akkor az egész egy fabatkát se ér, és a lelkünk ugyanúgy emésztődik, meg vágyakozik. Akkor, hogyha értjük őt, és valóban őt keressük. Igaz? Hogy olyan üresek tudnak lenni, olyan összejövetelek, vagy olyan gyülekezések, vagy nem tudom, ahol ő nincs ott. És rá vágyunk. És nekem ez az imádságom egyébként a mi gyülekezetünkkel kapcsolatban, minden összejövetellel kapcsolatban, hogy az ő jelenléte legyen itt. Hogy azt tudjuk megélni, azt tudjuk átélni. Mert az mindent értékessé tesz, ami egyébként történik. És nem sok kell hozzá. Tehát ehhez nem kell, nem tudom, valami nagy csinnadrattal, vagy valamilyen hatásos, nem tudom, akár szónoklat, vagy előadás, tudjátok, vagy valami ilyen ezek mind lehetnek eszközök, hogy bevigyenek bennünket az ő jelenlétébe, de hogyha nem visznek be, akkor inkább ne is legyen. Akkor inkább ne is legyen. Mert az egésznek az a célja, hogy őt meg tudjuk tapasztalni, hogy őt lássuk, hogy ő vele legyünk kapcsolatban. Ő hozzá kapcsolódjunk, igaz? Egyetértetek ezzel, hogy ezért vagyunk itt, ez a mi célunk, és erre van szükségünk. És itt ezt mondja a Zsoltáros, hogy figyeljetek, a lelkem emésztődik, a testem és a szívem újonganak az élő Isten után. Hogy az ő teljes lénye oda van fordulva Isten felé, és őrá vágyik. És ugye ezt egy olyan pillanatban, amikor ez nem lehetséges. Hogy sokszor egyébként ez történik velünk, hogy ugye akkor érezzük az értékét valaminek, amikor egy időre elveszítjük. Nincs ott, és vágyakozunk utána. Mondjuk az a jó hír, hogy ahogy mondtam, mivel, hogy nem kell sok ehhez, erre bármikor van lehetőségünk, hogy az Úr jelenlétében legyünk. Megszentelt földé tehetjük a munkahelyünknek a piszkos padlóját, hogyha az Úrt hívjuk ott, és imádkozunk hozzá. Igaz? Vagy nem tudom, az édesanyja miközben mosogatja az edényeket, és ott van az Úr jelenléte, és ő is úgy van vele, hogy nekem az Úr jelenlétére van szükségem. Persze meg kell csinálni ezeket a dolgokat, de nekem rá van szükségem most. És emésztődik, és újjong az én testem és a lelkem az Úr jelenlétébe. És aztán a következő vers, hát ez, én nem tudom, hogy ti hogy vagytok a kis madarakkal, hogy nekem így meglágyul a szívem, mikor meglátok egy kis madarat. Meglátok egy madarat. Én annyira szeretem a madarakat. És tudom, hogy az Úr Jézus is szerette őket. Emlékeztek, hogy az Úr Jézus beszélt a madárkákról, akikről az Úr gondoskodik, akiket táplál, bár ők nem vetnek, meg nem aratnak, nincsen. De azt mondja, hogy egy ilyen kis madár se pottyan le, mert vége az életének, ugye, anélkül, hogy az Úr ne tudna róla. Mert szereti az Úr az ő teremtményét. Hogy a kis madarak, és Jézus mondta, hogy figyeljétek meg őket, nézzétek meg őket, hogy milyenek, és hogy az Úr gondot visel, hogy gondoskodik róluk. És itt beszél ez a Zsoltáros is, és azt mondja, hogy a veréb is talál házat, és a fecske is fészket magának, ahova a fiait helyezhesse, a te oltáraidnál a seregeknek, Ura, én királyom és én Istenem. Ezek az emberek, akik ott éltek a templomban, vagy a hajlékban, látták a kis madarakat, amik ott fészkeltek. Képzeljétek el, hogy ott fészkeltek ezek a madarak. Oda jött a veréb, meg a fecskefészket. Ott voltak, és nem verték le a fecskefészket a templomba, és mondták, hogy ide piszkol a madár, hanem ezek ott fészkeltek, és jó volt nekik ott. Ugye a madár oda fészkel, ahol nyugalomba tud lenni. Valószínű, hogy nem volt nagy, hát nem tudom, ilyen zaj meg fizikai aktivitás a hajlékban. Igaz, az Úr jelenlétében, az ő szentségében, csendben ezek a madarak tudták, hogy ott nyugalomban lesznek. És két madarat mondanék ide, ugye az egyiket, a verebet, azt mondja is, de gondoljatok a fecskére, én a fecskét nagyon szeretem. Az egyik kedvenc madaram a fecske. A kis fecske. A veréb az egy közönséges madár. Ugye abban az a veréb az mindenhol van. A veréb az egyik legközönségesebb madár. Pici madár, nem nagy számú, úgymond, de az Úr észreveszi.
és az ő házában nyugalomban tud lenni, és ott fészkelni tud a kis veréb. És a fecske, amelyik meg a képe ennek az állandó tevékenységének, a nyughatatlanságnak. Tudjátok, hogy azoknak egy perc nyugtuk nincsen, mindig gyűjtik a legyeket, meg a különböző rovarokat, hogy ellássák a fiókáikat, és azok mindig éhesek, és mindig megy a fecske, ide-oda cikázik. A fecske is nyugalmat talál. Hogy ez olyan, mint a mi lelkünk, mint a kis veréb, ami egy közönséges. Hogy a közönséges ember, a közönséges lélek nyugalmat talál az Úr jelenlétében, az ő hajlékában. Vagy a fecske, amelyik a nyughatatlan, amelyik soha nem nyugszik, és mindig valami űzi őt, meg tud nyugodni az Úr hajlékában, hogy ilyen a mi lelkünk. Mint a kismadár, nyugalmat találhatunk az Úr hajlékában. És tetszik nekem, hogy ezek a papok figyelték, a léviták, hogy ott vannak a kismadarak az Úr hajlékában, ott vannak. Csak eszembe jut, ahogy az Úr Jézus is. Emlékeztek, hogy hozták a gyerekeket elé, majd lehet, hogy a gyerekekről még szót ejtünk, hogy hozták elé a gyerekeket, és a tanítványok meg el akarták zavarni, hogy ne zavarjanak itt ezek a gyerekek, nincs rájuk szükség, ugye semmi hasznot nem hajtanak nekünk, vagy csak zavaró tényezők, most a mester kell, hogy tanítson, és akkor az Úr Jézus meg azt mondta, hogy engedjétek hozzám jönni a kisgyermekeket, ne zavarjátok el őket, hogy így gondolok erre a kis madarakra is, tudod, hogy simán el tudom képzelni, hogy ki lehetett volna őket takarítani onnan, és aztán soha többet ne jöjjenek vissza, de az Úrnak tetszett, hogy ezek a kis madarak ott vannak. És nekem ez tetszik, hogy az Úrnak tetszik, hogy mi ott vagyunk az ő hajlékában, ott találunk fészket, ott találunk nyugalmat. Úgyhogy azt mondja az 5. vers, hogy boldogok, akik lakoznak a te házadban, és dicsérhetnek téged szüntelen. Hogy ezek boldogok, akik ott tudnak lenni az Úr jelenlétében szüntelen. Tudjátok, hogy van egy kép a mennyről, hogy ott milyen unalmas lesz, mert csak hárfákat kell pengetni a felhők tetején ülve, ugye, és ez a menny, és sokan mondják, hogy a pokol biztos sokkal izgalmasabb, mert ott legalább jó társaság van, meg ilyeneket mondanak. De ez mekkora butaság, igaz? Hogy itt azt mondja a Zsoltáros, hogy boldogok azok, akik ott vannak, és látják az Úr szépségét éjjel és nappal, és gyönyörködnek ő benne, és dicsérhetik őt éjjel és nappal, láthatják az ő szépségét. Hogy egyre jobban így vagyok vele. Tudjátok, mikor végre le tudok térdelni a Bibliám elé, és tudom olvasni, és látom az Úr szépségét benne, nem kell nekem semmi más. Semmi más nem kell nekem. Lett most egy kicsit több pénz a zsebembe, csak így átmenetileg egyébként, és gondolkoztam, hogy mit kéne vásárolni belőle. Persze van egy hatalmas lista, amit lehetne, de aztán azon gondolkoztam, egyébként mire van nekem annyira nagy szükségem? Nekem erre van szükségem. Még azt is végig gondolni, ugye, hogy mi az, amire a legnagyobb szükséged van, akkor melyik a legbölcsebb, hogy úgy költsed el, hogy akkor utána ne legyen gond, meg nem tudom. Ez is egy ilyen fáradtság a léleknek, egy ilyen, mint a fecske űzöttség, hogy hogyan akkor, meg így, meg úgy, meg amúgy. És ehhez képest meg kinyitom a Bibliámat, és ott van az Úr, és beszélget velem, és látom, hogy ő kicsoda. Látom, hogy ő kicsoda, és milyen ámulatos módon cselekszik. És akkor azt mondom, nekem erre van szükségem, hogy láthassam őt az ő házában, és dicsérhessem őt. És azt mondja itt, hogy ez a boldogság, az ő házában lakni, és majd később a másik versekben még mond többet is erről. Figyeljétek, utána azt mondja, hogy szela. És tudjátok, hogy a szela az egy ilyesmit jelent, hogy akkor most álljunk meg egy kicsit, és akkor még mélyebben gondolkozzunk el erről. Így gondoljuk ezt végig. Forgassuk meg a szívünkbe, hogy ott vannak a kis madarak, találnak fészket. Hogy ott van a közönséges madár és a nyughatatlan madár, és fészket talál az Úr jelenlétébe. Hogy van megnyugvás, ahova hív bennünket, és milyen jó vele lenni. De aztán folytatja, és másodszor is ugye itt mondja, hogy boldog ember az, akinek te vagy erőssége. És akkor erről szeretnék majd egy kicsit bővebben beszélni. Az Úr, ami erősségünk. Boldog ember az, akinek te vagy erőssége, és a te ösvényeid vannak szívében. Hogy ezt mondja, hogy az a boldog ember, akinek az Úr az erőssége. Átmenvén a síralom völgyén forrásá teszik azt, bizony áldással borítja el korai eső.
Erőről erőre jutnak, míg megjelennek Isten előtt a Sionon. És ahogy mondtam az elején, igen, az is egy kép, hogy ők most időlegesen nem tudtak ott lenni a szent hajlékban, és vágyakoztak utána. De ez ugyanúgy szól azokról az arándokokról, akiknek minden évben föl kellett menni, tudjátok, többször is Jeruzsálembe. És ez volt az évüknek egy fénypontja, egy fő eseménye, hogy most oda mentek, és akkor nem voltak szuper, nem tudom, repülőgépek, meg szállítójárművek, BKV, meg MÁV, ami olyan szuper, amilyen szuper, ugye, de még ennyi se volt, hanem gyalog, meg állatokkal, amelyik bírta azt az utat. Ezekkel mentek föl Jeruzsálembe, mert tudjátok, Jeruzsálem az hegyvidéken, vagy hegyen van. És mély völgyeken is át kellett menni ezen az Zarándok úton. Tehát egy nehéz terepen. És a Zarándok út közben a céljuk az volt, hogy oda fölérjenek a Sionra, hogy felérjenek, de miközben mentek, eközben átmentek mély völgyeken, átmentek nehéz terepen. És ugyanígy van a mi életünkben, hogy a Zarándok útunkon, a menny felé, az aranyváros felé, mint a Zarándok útjában átvezet Isten az utunk mély völgyeken is. És itt ezekről beszél, és azt mondja, hogy ezek közben az Úr a mi erősségünk. Hogy ezek közben ő az, aki erőről erőre visz bennünket előre. Erőről erőre visz előre. Oké. Hogy nem... Lehet egy ilyen képünk a kereszténységről, és sokszor így belecsúszunk ebbe egyébként szerintem, hogy tudjuk, hogy az Úr Jézus azt ígérte, azt mondta nekünk, hogy ezen a világon nyomorúságotok lesz. Nagyon sok próba vár rátok. És akkor így bele vagyunk fásulva abba, hogy hát igen, amíg el nem érünk a mennyig, addig folyamatosan csak jönnek ezek a próbák, és már megint egy próba, és tudjátok, élhetünk egy ilyen kicsit ilyen legyőzött szellembe. Ahelyett, hogy erőről erőre mennénk, mi ilyen gyengeségről gyengeségre, és egyik kudarcból a másikba, de azért így felcsillan nekünk, mert így mondta Jézus, ugye, hogy de bízzatok, mert én legyőztem a világot. Tehát amikor mesélt a megpróbáltatásról, azért ő azt is mondta, hogy de bízzatok, mert én legyőztem a világot. Ugye e világon nyomorúságotok lesz, de bízzatok, én legyőztem a világot. És amikor ő ezt mondta, hogy a világon nyomorúságotok lesz, akkor ő nem azt akarta, hogy mi egy ilyen vert seregként, ilyen vert szellemmel, egy ilyen megvert emberként menjünk végig az életen, aki hát igen, megint egy próba, hát igen, de majd valami lesz. Hanem azt mondja itt, hogy erőről erőre mennek. Hogy amikor jön egy próba szembe, Isten nem azt akarja, hogy ezt a próbát úgy üdvözöljük, hogy már megint egy próba. Tudod, és akkor összeszorítjuk a fogunkat, és mondjuk, oké, most még egy kicsit erőlködök, és akkor kibírom, és aztán majd jön a következő, de már előre így el vagyok fáradva, hogy még ezt se tudtam végigcsinálni, és akkor megint jön egy próba. Ez mi lesz? Környékezett benneteket ilyen gondolat? Mert én egyébként biztos vagyok benne, hogy sátán, meg az ő démoni seregei meg ott vannak körülöttünk, és azt akarják, hogy bármi el vagyunk hívva Isten gyermekeiként, hogy erőről erőre menjünk előre, ő azt akarja, hogy mi egy ilyen vert szellemiségbe, egy ilyen megvert kutyaként menjünk végig az életen. És ez egy ilyen hajszolt dolog annak ellenére, hogy hátul így a szellemünkben, a lelkünkben tudjuk, hogy ennek nem így kéne lennie egyébként, mert azért ki is mondjuk azokat, ugye, hogy de hát az Úr az, aki erőt ad nekünk, meg ő a mi erőnk, meg ilyeneket mondogatunk, de nem gondoljuk komolyan sokszor. Tehát, hogy így legyőznek bennünket a körülmények, hogy azt gondoljuk, hogy igen, ez egy olyan elvont dolog, hogy igen, Isten azt mondta, de ő nem tudta még, hogy ez mennyire nagy kihívás, ami számunkra mondjuk. És tudjátok, hogy ez miért van? Ja, és akkor még mondok ilyet, hogy mi azt hiszük, hogy az az alázat, hogy hát ezekbe így beletörődünk a próbákba, beletörődünk abba, hogy hát igen, majd egyszer jobb lesz valamikor. Igen, az Úr is azt mondta, de most nekem nagyon jogos, hogy én
el legyek fáradva, hogy én ki legyek merülve, hogy én úgy érezzem, hogy én hogy el vagyok fáradva már. Mert mindig csak a próbák jönnek. De ez büszkeség. Tudjátok, hogy ez büszkeség? Ez alázatnak tűnik, és azt mondjuk, hogy oké, akkor legyen meg az Úr akarata. De ez alázatnak tűnik, de ez büszkeség. Mert te a saját erőddel akarod véghez vinni azt, amit az Úrnak kéne átadni, hogy ő vihesse véghez. Hogy a mi erőnk az, mit mond itt? Boldog ember az, akinek te vagy erőssége. Hogy a mi erősségünk az nem az, hogy mi meg tudjuk csinálni. Hogy mi összeszedjük az erőnket, és úgy akarunk tetszeni Istennek, hogy csak azért is azért végigviszem ezt a dolgot, így akármi is legyen. És akkor majd a végén egy kicsit megveregethetem a vállamat, de már tudom, hogy jön a következő. Most dolgoztam egy helyen, nem mesélem el, hogy hol. Rádióban mennek ilyen mindenféle zenék, tudjátok, és ott nagyon jó kis ilyen üzenetek vannak, amik így totál el tudják bátortalanítani az embert. Az egyik ilyen, hogy énekli, ez a Geszti Péter énekelte, hogy lesz még rosszabb. Ezt énekel, hogy lesz még rosszabb. Tudod? Ne bízzál semmi jobban, úgyis lesz még rosszabb. Meg nem elég rossz, most még majd lesz még rosszabb. És tudod, hogy ez mekkora üzenet. Ez fantasztikus, és miközben ott húzod az igát, tudod, még ezeket kell hallgatni. Az Úr nem ezt mondja, hogy lesz még rosszabb, hanem, hogy most is adok erőt neked, én leszek a te erőd, és aztán holnap is én leszek a te erőd, amikor mész a síralom völgyébe, és aztán holnap után is lesz erőd, mert én adok neked erőt. Nem a saját erődből kell megküzdeni, egyetlen egy nehézséggel sem, hanem az Úr a mi erőnk. Úgyhogy boldog ember az, akinek te vagy erőssége. Te ösvényeid vannak a szívében. És ez képes beszéd, nyilván nem utak vannak a szívünkbe, ugye, nyilván megint, hanem arról beszél, hogy megismertük az Úrnak az útjait, hogy ő hogyan munkálkodik. És mivel láttuk őt munkálkodni, ebben a könyvben le van írva rengeteg, és majd egy párat felidézünk, rengeteg ilyen, hogy volt ő az ő népének az erőssége, és aztán átmegyünk a saját életünkben a megtapasztalásokon, hogy hogyan erősített meg bennünket képtelen helyzetekben. Ezek ott vannak a szívünkben, és azt mondom, ha tegnap ezt ő megcsinálta, ma miért ne tudná? Ma miért ne tudna segíteni az Úr nekem, hogyha tegnap így megsegített engem? És holnap, amikor jön a másik nehézség, miért ne tudna? Hol veszett el Isten a képből? Tudod, amikor elcsüggedek. És van ilyen Zsoltár is, ugye emlékeztek, hogy megénekeljük Isten, hogy miért csüggedsz el én lelkem, és miért nyughatatlankodsz én bennem. Bízzál az Úrban, és meglátod az ő szabadítását. Hogy emlékeztessük magunkat arra, hogy hogyan szabadít meg az Isten. Mert ő nem változik meg. És az ő útjai nem változnak meg, csak azért, mert én most megint egy másik próbán megyek keresztül. Átmenvén a síralom völgyen, és figyeljetek, ez a síralom völgye lehet tényleg egy olyan helyzet, amiben sírunk. Valóban vannak könnyeink, valódi fájdalmat tapasztalunk meg. Valamelyik alkalommal beszéltem arról, hogy igazi veszteségeink vannak. Olyanok, amiket nem lehet visszahozni, és nem fogja Isten úgymond visszaadni azokat a dolgokat. Veszteségek, valódi veszteségek. De mindezek között azt mondja, hogy ahogy átmegyünk rajta, Isten forrását teszi ezeket. És amikor ott voltunk az elvonuláson, akartam egy kicsit erről beszélni, de aztán végül nem mondtam erről. Csak nekem nagyon tetszik az énekek énekében benne van, amikor beszél a mennyasszonyról a vőlegény, és azt mondja, hogy olyan vagy, mint egy elkerített kert, egy bekerített kútfő vagy forrás. Hogy a mi szívünk, emlékeztek, hogy az Úr Jézus azt mondja, hogy jöjjetek hozzám mindnyájan, és vegyetek élő vizet, és hogy azt mondja, hogy aki ebből a forrásból iszik, soha többet meg nem szomjazik, hanem egy élő víznek a forrásává lesz ő benne. Hogy erről van itt szó, hogy Isten a nehézségeink közben felnyitja azt a forrást bennünk, amelyik őrá vágyakozik, amelyik őt akarja megismerni, amelyik az ő erejére számít, és ez egy felfrissítő forrás lesz a számunkra bármilyen nehézség közepette. Mert azt mondja, hogy ez egy bekerített forrás. Tehát ez nem a külső
körülményektől függ. Ez nem kívülről kapja az ellátását az a forrás, azért van bekerítve, nem kívülről jön ez a víz, hanem belülről fakad. Belülről jön a mi szellemünk, amikor megtértünk, újjászülettünk, akkor Istennel összekapcsolódott a mi szellemünk, és van bennünk egy ilyen forrás, amelyik ezek élő víznek a folyami ömlenek annak belsejéből, hogy ez ott van az életünkben. Ő, Isten maga, és az ő ereje felbuzog a te életedben. És olyan helyzetekben, ami képtelennek tűnik neked, hogy ez hogy fog megoldódni, vagy hogy fogja ezt Isten megoldani, mégis képes vagy dicsérni az Istent abban a helyzetben, mégis képes vagy erősnek maradni abban a helyzetben. Nem a te erőd miatt, hanem ott van az életedben ez a forrás. És féltek, vannak, akik azt mondják, ugye, hogy ilyen bölcsen megjegyezzük egymásnak, meg így intjük egymást, hogy hát az Úr nem ad neked olyan nehézséget, amivel ne tudnál megbirkózni. És ez jól hangzik elsőre, nem? Hogy az Úr nem fog neked olyan nehézséget adni, amivel te ne tudnál megbirkózni. De ez igaz? Igaz ez? Nézd meg a Bibliát, nyisd ki. Milyen nehézségeken ment keresztül az ő népe? Olyannal, amivel meg tudtak birkózni? Bármelyikük meg tudott birkózni? Nem. Pont, hogy olyan nehézségeket adott nekik, amivel nem tudtak megbirkózni. Soha nem tudtak volna a saját erejükből. Soha nem tudtak volna megbirkózni. De azért pont, hogy ő megmutathassa az ő erejét. Hogy az ő erejét mutathassa meg. Úgyhogy nem azzal bátorítjuk egymást, hogy ne félj, soha nem lesz olyan, amivel ne tudnál megbirkózni. Hanem ne félj, mert Isten nem fog olyan helyzetet adni, amivel ő ne tudna megbirkózni. És hogy pont ebben van az életünknek a dicsősége, hogy úgy megyünk erőről erőre, hogy ez az ő ereje. Hogy az ő erejével történik. Az, hogy erőről erőre jutnak, míg megjelennek Isten előtt a Sionon, ahova mi is vágyakozunk, a mennyei Jeruzsálembe, az ő jelenlétébe, az ő trónjához, ott fogunk megjelenni. Amikor vége a földi zarándokutunknak, ott leszünk, és dicsérni fogjuk őt. De amíg itt átvezet a síralom völgyén erőről erőre, olyan helyzetekkel találjuk magunkat szembe, amivel csak ő tud megbirkózni. És az az életünknek a refrénje, hogy azt látjuk meg, hogy ő hogyan ad nekünk erőt. Beszélgettem tegnap a Fehér Józsival, és tudjátok, hogy egy új kihívás van az életében, és betegséggel küzd a szervezete, és ez egy olyan helyzet, amit emberileg nem lehet megoldani. Vannak ugye ötletek, az orvosok próbálnak valamiket csinálni, aztán vagy reagál rá a szervezet, vagy nem, ennyi vagy annyi lehetőség van benne, de alapjában véve az ember számára ez egy lehetetlen helyzet. És annyira jó volt nekem, hogy az ő szellemében ő viszont abban bátorodik, hogy az Úr ad erőt. És minden nap ott van egy bizonysága arról, hogy az Úr az ő ereje. És ez annyira ámulatos, hogy igazából ez a mi elhívásunk. Ez a mi elhívásunk, hogy kifejezzük a mi hitünket abban, aki képes, aki erőt ad a mi életünkben. Nem a saját erőnkben bízunk. És hát erről lehetne nagyon sokat beszélni, és fontos is szerintem, de lehet, hogy nem fogok nagyon sokat most már beszélni, de értitek ezt, ugye? Hogy az Istennél feje tetejére vannak állítva az ő királyságában ezek a dolgok. Hogy ilyen paradoxonok vannak az életünkben, hogy amikor gyenge vagyok, akkor vagyok erős. Hogy amikor kicsinek érzem magam, igazából akkor vagyok a legjobb helyen. De nem úgy, ahogy mondtam, hogy ilyen önostorozó módon, ilyen ájtatos képpel próbálok alázatot mutatni, de közben az egész rólam szól. Ugye gondoljatok bele, hogy valaki beleesik egy ilyen helyzetbe, ami kihívása számára, és mindenkinek elmondja, hogy neki milyen nehéz, és hát igen, hát még nem tudom, hogy fogom ezt megcsinálni, és tudod, én nem vagyok ehhez elég, hogyha ilyeneket mondunk, ugye igazából magunk körül forgunk. Hogy akkor nem az Úr van a középpontban, és ez az egész akkor ilyen nagyon furcsa, hogy akkor így szeretnénk oda menni az emberhez is fölrázni, hogy figyelj, lássál már ki a fejedből egy kicsit, tudod, hogy a te életed nem rólad szól,
hanem az Úrról szól. És lehet, hogy neki van egy terve ezzel a helyzettel, de te most annyira bele vagy merülve a saját fájdalmadba, meg a saját átélésedbe, hogy nem is gondolod, hogy ő ott van. Vagy ha gondolod is, akkor mégiscsak a saját erőddel próbálsz megbirkózni valamivel. Na most már előre haladtunk itt a Zsoltárban, de ez egy nagyon-nagyon fontos elv, hogy ahogyan átmegyünk ezeken a szenvedéseken, a szenvedéseknek az útján, mert a menny felé tartunk, igazából ezeken keresztül növekszünk. A jellemünk igazából az, hogy megtanulunk az Úrban bízni, hogy nem alkuszunk meg ezekkel a hangokkal, amik így vannak bennünk, meg a világból jönnek, hogy lehetnek olyanok, akik jönnek téged és vigasztalni próbálnak egy ilyen adott helyzetbe. De tudjátok, hogy a legnagyobb vigasztalás az nem a számunkra, hogy így odajönnek és így simogatnak, hogy igen, ez most neked nagyon rossz lehet, meg ilyen dolgokat mondanak, mert ez nem visz engem előre a szívembe. Az visz előre a szívembe, hogyha valaki megmutatja nekem, hogy az Úr itt van. Hogy nekem őrá van szükségem most. Hogy megmutatja nekem, hogy figyelj, itt van egy kard a kezedbe, az ő igéje. Használd azt erre a helyzetre. Nézd meg, hogy mi az, ami vonatkozhat a helyzetedre, és használd. Tudod, hogy az Úr nem vetett el téged. És akkor figyeljetek, majd így mindjárt felolvasok az Ézsaiás könyvéből, ami Jákóbnak szóló ígéret, hogy miket használhatunk ezekben a helyzetekben. Mert itt azt írja aztán később, hogy Uram, seregeknek Istene, hallgass meg az én könyörgésemet, hallgass meg Jákobnak Istene, Szelá. És itt van ez az ember, aki most benne van ebben a nehéz helyzetben, és kéri az Urat, hogy ő jöjjön erre a helyzetre, és adja az ő szavát. Hallgass meg engem, Jákobnak Istene. Jákobnak Istene. Tudjátok, hogy Jákob is szembenézett egy pár lehetetlen helyzettel az életébe. És küzdött a saját erejéből. Emlékeztek erre? Hogy küzdött a saját erejéből, megpróbálta megoldani azokat a helyzeteket, de egyre jobban belebonyolódott. Igazából egyre kétségbeejtőbb lett a helyzet, amikor ő belenyúlt, és ő megcsinálta, úgymond megpróbálta. És a végén jött ugye az angyal, akivel a Jabbok révénél így küzdött, harcolt, és az is ugye amiatt volt, mert a testvérével készült találkozni, akit elárult, úgymond, és nem tudta, hogy mi fog történni. Azt hitte, hogy lehet, hogy a testvére jön, és egyszerűen csak meg fogja őt ölni, amiatt, ami történt x évvel azelőtt. Azt hitte, hogy ez fog történni, és nem tudta, hogy mi lesz. Bizonytalanságban volt a lelkében, és nem tudta, hogy Isten ő mellette áll ebben a helyzetben. És emlékeztek, hogy küzdött az angyallal egész éjjel, és végül az angyal megérintette a forgójánál, itt a csípőjénél, ami a testünknek az egyik legerősebb izma vagy pontja, és teljesen elvette az ő erejét. A saját erejéből utána nem tudott megállni Jákob többet. Ezért nevezték el Izraelnek, aki küzdött Istennel és emberekkel és győzött. Ezt mondta az Úr, te küzdöttél Istennel és emberekkel és győztél, de nem a te erőd miatt, hanem pont a leggyengébb pontján az életének, amikor ő a leggyengébb volt, meg lett gyengítve, az Úr meggyengítette őt, akkor mondta neki Isten, hogy győztél. Győztél. Akkor végre Isten el tudta neki mondani, hogy Jákob, te győztes vagy, de nem önmagad miatt, hanem mert én vagyok veled. Én veled vagyok, Jákob Istene veled van. És emlékeztek, hogy ez a helyzet így egyik pillanatra a másikra így feloldódott. Hogy a testvére jött és megölelték egymást, és utána még, nem akart elfogadni tőle az ajándékokat sem, meg így Isten így ezt az egész helyzetet átfordította. És nem az lett, amire Jákob számított, hanem Isten győzött abban a helyzetben. Hányszor lehet ilyen, hogy az Úr, ahogy megyünk át a síralom völgyén, forrássá teszi azt a számunkra, táplálékká teszi azt a számunkra, azt a nehézséget, hogy átfordítja a mi javunkra az egészet. És mi azokon a pontokon nagyon jól tudjuk, hogy itt semmi nem rajtunk múlt. Abszolút semmi nem rajtunk múlt. Minden a Jákob Istenétől volt. Úgyhogy
Figyeljetek, van itt a Ézsaiás 41, azt fogom felolvasni abból, meg az Ézsaiás 40-ből is egy kicsit, mert Jákóbhoz szól Isten, és hozzánk, mint amikor mi ilyen Jákóbok vagyunk. Készen álltok erre? Ézsaiás 41. Nagyon-nagyon bátorító. Én emlékszem, tini voltam, és akkor volt egy ilyen dal. Így szól az Úr hozzád, Jákob, figyelj, ez a dal. Nagyon jó dal. Most nem fogom elénekelni, mert nem is tudnám. De majd egyszer megkeresem, és eléneklem nektek. Mert ezeken az igéken alapul. Elolvasom az első verstől, jó? Hallgassatok rám, ti szigetek, és a népek vegyenek új erőt. Figyeljetek, itt az erő, amit az Úr ad. Közeledjenek, majd szóljanak, együtt hadd szálljunk perbe. Kitámasztál fel azt keletről, akit igazságban hív az ő lábához. A népeket kezébe adja, és a királyok felett uralkodóvá teszi, kardjával, mint port szórja szét, mint repülő ponyvát kézíve által. Kergeti őket, békességgel vonul az úton, amelyet lábaival nem járt. Kitette és vitte végbe ezt. Aki elhívja elejétől fogva a nemzetségeket, én, az Úr, az első és utolsókkal is az vagyok én. Látták a szigetek, és megrémültek, a földnek végei reszkedtek, közelegtek és egybegyűltek. Kiki társát segíti, és barátjának azt mondja, légy erős, és bátorítja a mester az ötvöst, és a kalapáccsal simító azt, aki az üllőt veri, így szól a forrasztásról, jó az, és megerősíti szegekkel, hogy meg ne mozduljon. Ez a népekről beszél, akik ugye Isten ellen, meg az ő népe ellen föllázadnak, és aztán a bálványaikat megerősítik, hogy azok az ő isteneik, és akkor harcolnak Isten ellen, de Isten ellen semmi esélyük nincsen. Ugye ezt mondja így ez a pár vers, hogy kitette és kivitte végbe ezt. Az Úr, az első és utolsókkal is az vagyok én. És aztán azt mondja, de te Izrael, én szolgám Jákob, akit én elválasztottam, Ábrahámnak, az én barátomnak magva. Te, akit én a föld utolsó részéről hoztalak, és véghatárairól elhívtalak, és ezt mondtam neked, szolgám vagy te, elválasztottalak, és meg nem utállak, ne félj, mert én veled vagyok. Ne csüggedj, mert én vagyok Istened. Megerősítelek, sőt megsegítlek, és igazságom jobbjával támogatlak. Íme megszégyenülnek és meggyaláztatnak, akik fölgerjednek ellened, semmibé lesznek és elvesznek, akik veled perlekednek. Keresed őket, és meg nem találod a veled versengőket. Megsemmisülnek teljesen, akik téged háborgatnak. Mivel én vagyok, Urad, Istened, aki jobb kezedet fogom, és aki ezt mondom neked, ne félj, én megsegítelek. És ezt nyugodtan alkalmazzátok magatokra. Jó, itt Izraelről beszél, és egyébként ez mind be fog teljesedni Izrael történetébe. Ne félj, férgecske Jákob, maroknyi Izrael, én megsegítlek, szól az Úr, a te megváltód, Izraelnek szentje. Íme én teszlek éles új cséplőhengerré, amelynek 2 éle van. Hegyeket csépelj és zúzz össze, és halmokat pozdorjává tegyed. Te szórd, és a szél vigye el őket, és elszélessze őket a forgószél, és te örülsz az Úrban, és dicsekedel Izraelnek Istenében. Hát én nem láttam ilyen cséplőhengert, ezt nem tudom, hogy ez hogy volt, de úgy tudom elképzelni, mint egy buldózer. A cséplőhenger, ami mindent széttör, ami előtte van, olyan erős és olyan nehéz. Pásztor Scheller volt, hogy prédikált erről, és ő így illusztrálta, most megpróbálom imitálni nektek. Azt mutatta, hogy így megy előre a cséplőhenger, hogy mindent, ami előtte van, így szétzúz. És azt mondja neki Isten, hogy ne félj Jákob, ne félj te férgecske Izrael, mert ilyen leszel, hogy bármi, ami előtted van, azt te legyőzöd. Legyőzhetetlen leszel Istennel. Nem önmagadba, mert ugye, oké, akkor figyeljetek. Azt mondja, hogy férgecske. Férgecske Jákob. Hogy Jákobnak egyrészt ez volt az önképe, ugye, önmagára nézve, de ez egy jó kép, mert ilyenek vagyunk. Mi az ember? Az ember igazából egy féreg, csak egy kicsit kifejlettebb változatban. A féreg az a giliszta. Nincsen neki gerincoszlopa. A földben úgy megy előre, hogy megeszik valamit, és az kijön. Ugye, és a nyálával halad előre, és
igazából nincsenek izmai sem, nem egy erős, vagy hát ilyen bőrizom tömlője van, ami nem tudom, hogy mit jelent, de lényeg az, hogy nincsen önmagában ereje, olyan nagy ereje. Egy ilyen nem tud megküzdeni semmivel, úgymond. És nem sokba különbözik a feje a hátuljától. Tehát egy ilyen, hogy figyeljetek, ilyen, igazából ezek vagyunk mi Isten nélkül. És nem azért mondja ezt Isten, hogy most így nézzél magadra, hogy hú, te milyen féreg vagy, és én eltaposlak most téged, hanem ne félj, férgecske. Ugye azt mondja neki, hogy ne félj, te férgecske, mert nem neked kell ezt elvégezned. Én fogom ezt elvégezni, és olyan leszel, mint egy ilyen cséplőhenger, amit senki nem állíthat meg, mint egy buldózer, ami mindenen keresztül megy. Te szórd, és a szél vigye el őket, és enyésze el őket a forgószél. Te örülsz az Úrban, és dicseked el Izrael szentjében. Te dicseked el. És lehet tovább olvasni, mert itt a vizekről van szó, és ezekről a forrásokról, amit Isten felnyit a mi táplálásunkra. Tudjátok, hogy a Közel-Keleten a víz nagyon fontos, tehát hogyha nincs víz, akkor nem tudsz tovább menni. Hiába van vágyad, hogy bárhova elmenjél, pár napig bírja az ember víz nélkül, igaz? És kész. És azt mondja, hogy nyomorultak és szegények keresnek vizet, de nincs. Nyelvük a szomjúságban elepett. Én az Úr, meghallgatom őket, én Izrael Istene, nem hagyom el őket. Kopasz hegyeken a folyókat nyitok, és a rónák közepén forrásokat, a pusztát vizek tavává teszem, és az aszú földet vizeknek forrásaivá, amiről olvastunk a 84. Zsoltárban is. Ugye, hogy a síralom völgyét egy ilyen nagy úszómedencévé teszi, ahol van elég víz. A pusztában cédrust, akácot nevelek, és mirtuszt és olajfát plántálok a Kietlenben, ciprust, platánt, sudarcédrussal együtt. Mindenféle fát, oké? Hogy lássák, megtudják, eszükbe vegyék, és megértsék mindnyájan, hogy az Úrnak keze művelte ezt, és Izrael szentje teremtette ezt. Ez Isten célja. Hogy te azt gondolod, hogy téged most sújt az Isten, mert keresztül visz ezen a síralom völgyén. Holott az ő célja az, hogy az ő dicsőségét megmutassa. Az ő célja az, hogy az ő dicsőségét megmutassa. És még egyet olvasok itt nektek az Ézsaiás 40-ből, a 25. verstől. Kihez hasonlítok hát engem, hogy hasonló volnék, szól a Szent, mármint Isten. Emeljétek föl a magasba szemeiteket, és lássátok meg, ki teremtette azokat. Ő, aki kihozza seregüket szám szerint, már mint a mennynek a seregeit, mindnyáját nevén szólítja a csillagokat. Nagy hatalma és erőssége miatt egyetlen híjuk sincsen. Mindegyik a maga pályáján megy. Miért mondod Jákob, és szólsz eként Izrael? Elrejtetett az én utam az Úrtól, és ügyemmel nem gondol Istenem. Hát nem tudod-e, és nem hallottad-e, hogy örökkévaló Isten az Úr, aki teremtette a föld határait, nem fárad és nem lankad el, végére mehetetlen bölcsessége. Erőt ad a megfáradottnak, és az erőtlen erejét megsokasítja. Elfáradnak az ifjak, és meglankadnak, megtántorodnak a legkülönbek is, de akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szányra kelnek, mint a saskesejük, futnak és nem lankadnak, járnak és nem fáradnak el. Erőről erőre. Az a zarándok nem úgy megy föl, hú, már nincs semmi erőm, de mikor érünk már oda, hanem most is kaptam erőt. Következő méterek. Húha, itt úgy tűnik, hogy most elég nehéz a terep, kapcsoljunk a következő fokozatra Istennel. Előre megy a buldózer. És kapsz erőt. És ott lesz az erő minden nap. Emlékeztek, hogy az Úr Jézus azt mondta, hogy elég minden napnak a maga baja? Emlékeztek erre? Hogy mi azt várjuk, hogy Isten majd megadja az erőt előre, mit tudom én, egy fél évre. És akkor te tudod majd, hogy mi hogy lesz, meg minden, és be vagy tárazva. Be vagy tárazva, de nem így. Hanem úgy, hogy az Úr van veled, aki mindenre képes, aki a csillagokat számolja, és azok az ő irányítása alatt vannak. Gondolod, hogy te életed körülményei nincsenek az ő irányítása alatt? Hogy nem fog neked erőt adni? Hogy Isten tehetetlen? Mert te nehézségbe kerültél? És itt ezt mondja, hogy nem. Erőt ad a megfáradottnak, az erőtlen erejét megsokasítja. És aztán ezek a csodálatos versek, ugye, hogy akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szányra kelnek, mint a saskesejük, futnak
futnak, a futáshoz is erőt ad, és utána a járáshoz is erőt ad, hogy ne fáradjál le, ne merüljél ki, ne hallj meg végelgyengülésbe, mert már nem bírod ezt a földi vándorlást, hanem erőről erőre megyünk előre. És aztán itt a bizonyságtétele a zsoltárosnak, és ahhoz még visszalapozhatunk. Ugye azt mondja, hogy tehát könyörög erőért Istenhez. Uram, seregeknek Isten, hallgass meg az én könyörgésemet, hallgass meg Jákóbnak Istene. Szela. És utána itt a megvallás. Mi pajzsunk, tekints alá, ó Isten, és lásd meg a te felkented orcáját, mert jobb egy nap a te tornácaidban, hogy sem 1000 másút. Inkább akarnék az én Istenem házának küszöbén élni, hogy nem lakni a gonosznak sátorában. Ugye itt visszavágyik Isten jelenlétében megint, és azt mondja, hogy nekem ez a fajta élete sokkal jobb, mint minden földi gondoskodás, ami máshol van. És tudjátok azt, hogy azt mondja, hogy jobb egy napot a tornácaidnak küszöbén ülni, az a szolgák ültek ott. Tehát akik szolgáltak az Úr házában, csináltak a legalantosabb munkákat, amiket ott kellett. Ő azt mondja, hogy én lennék egy rabszolga a te házadban. Egy nap, vagy hogy mondja? Mint 1000 nap máshol, ahol lehet, hogy jobb dolgom van kívülről, mert sok gondoskodás van, de nincs ott Isten. Nincs ott Isten jelenléte. Van látszólagos jólét. Ugye látszólagos gondoskodás ebben a világban, ami úgy tűnik, hogy betölti a szükségleteinket. A Maslow piramisnak minden eleme be van töltve, úgymond. Csak a legfontosabb hiányzik belőle. Amiért értelme van az egésznek. És azt mondja, hogy erre nekem nincs szükségem. Én nem akarok király lenni ebben a világban. Én inkább leszek egy rabszolga az Úr házában. Egy nap, mint hogy 1000 napot máshol. Nem cserélném el. Mert csak itt látom az ő dicsőségét, csak itt látom az ő szépségét, csak itt tapasztalom meg az ő erejét. És ez mindennél többet ér. És csak egy pár példát gondoltam, hogy még így gyorsan elmondok, de lehet, hogy csak átsuhanunk rajta, jó? Gondoljatok Mózesre is. Mikor Mózes kivezette a népet, ezt sokszor fölemlegetem, ugye? Oda jutottak a tengernek a széléhez, és mögöttük ott a hadsereg, két oldalról ott vannak a hegyek, és nincs hova menni, nincs hova menekülni. És Mózes azt mondja nekik, ugye, hogy bízzanak Istenbe, mert azok az egyiptomiak, akiket ma láttak utánuk jönni, soha többet nem fogják látni. De Mózes, hát nem látod, hát mi itt a helyzet? Ugye, és Isten egy pillanat alatt megfordította az egészet. És a tenger szétnyílt, átmentek rajta, és az egyiptomiak meg belefulladtak a tengerbe. Ki gondolta volna ezt? Vagy Józsué, amikor bevitte az ígéret földjére a népet, ezt mondta neki, ezt parancsolta a seregek ura ott is. Tudjátok, hogy a seregek ura az a mennyei, vége láthatatlan, megszámlálhatatlan angyali seregekről beszél, akik ott táboroztak az Úr tábora körül, akiket volt, hogy a próféta látott, hogy azt mondja, hogy a seregek ura azt mondja, hogy légy erős és bátor, Józsué, légy erős és bátor. Ez egy parancs volt. Tudjátok, hogy nekünk is parancsba van adva, hogy legyünk erősek meg bátrak? Isten nem csak így felajánlja, hogy hát figyelj, hogyha nagyon akarod, akkor akár bátor is lehetsz, mert én egyébként így itt vagyok. Ez egy lehetőség, tudod, de én megértem, hogy nem érzed most úgy magad, megértem, hogy gyenge vagy. Nem így mondja, ugye? Amikor mondja a férgecske Jákóbnak, és azt mondja, hogy ne félj férgecske Jákob, légy erős és bátor. Ez egy parancs, ez katonai parancs. Parancsban van nekünk adva, hogy legyünk bátrak. És lehetne mondani sokat, Gedeon sutyiba csépelgeti ugye a gabonát, amit el tudott tenni az ellenség elől így bujkálva, és amikor beszél vele az angyal, akkor is neki így mondja, de hát én vagyok a legkisebb, milyen önképe volt ennek a Gedeonnak. Olyan bizonytalan volt magában, hogy még amikor Isten mondta neki, akkor is 3-szor meg akar győződni, hogy most ez tényleg Isten mondta, hogy ilyen gyapjút így tegyen ki, aztán meg úgy legyen, meg amúgy legyen. Emlékeztek erre, hogy így, és annyira bátortalan volt, hogy nem mert lépni. De végül
Végül hatalmas győzelmet adott neki Isten, igaz? És nem ő rajta múlt, semmi köze nem volt hozzá. Ez mind Isten volt. És ezt kellett neki megértenie, hogy ő lehet Istenben bátor és erős. Egyébként utána az élete sem volt egy nagy vasszizdasz, mert úgy emlékszem, hogy ilyen királlyá tette magát, meg a gyerekei elkezdtek ottan mindenfélét csinálni Izraelbe, tehát nem igazán volt jó uralkodó, úgy mondom most. De az a győzelem, amit Istennel aratott, az vitathatatlan. És mit mondott neki Isten? Menj el ezzel a te erőddel, és megvered a midjánitákat, mint egy embert. Hogy nem azt mondta neki Isten, hogy oké, amikor Istenben vagyunk erősek, akkor Isten azt mondja, hogy menj el ezzel a te erőddel. Hogy a mi erőnk, vagy az ő ereje igazából a miénké válik. Amikor mi tényleg vele vagyunk így a szívünkben, amikor valóban elhisszük azt, hogy mi ővele kik vagyunk. Férgecske Jákob vagyok, igen, de ugyanakkor egy éles cséplőhenger, amit senki nem állíthat meg. És erre hív. És én tudjátok, hogy hát ez egy kihívás a számunkra, mert annyi hang van, ami megpróbálja nekünk elmondani az ellenkezőt. És tudunk olyanok lenni, mint a Gedeon, hogy de Uram, akkor ez biztos? Biztos, hogy így? De tudjátok, mit? Azért sokat mond nekem, hogy amikor így elhitte, hogy az Isten vele van, még aznap éjjel emlékeztek, hogy fogta, odament éjjel, és ledöntötte a bálványt. Csak így elment, és senki nem mert semmit tenni az ellenség ellen, ő elment, és ledöntötte a bálványt. És aztán utána pedig legyőzték a sereget is, igaz? A megfelelő, úgymond stratégiával. Oké, tehát mondhatnénk még nagyon sok példát, de nem fogok többet. Mert nap és pajzs az Úristen. A nap az ad energiát, igaz, az egész fotoszintetizáló mindenségnek. A nap az, ami az élet első feltétele, és az Úr, ami napunk. És ő az, aki ránk ragyog, és aztán azt mondja, hogy és pajzs az Úristen, hogy ő megvéd bennünket, hogy ő megvéd téged, Gedeon, ő fog védelmezni téged, nyugodtan döntsd le azt a bálványt, nyugodtan menj el a sereg ellen, nyugodtan, Józsué, légy erős, menj be arra a földre, mert megtakadta azt az Úr. Ő a mi pajzsunk, meg fog védelni. Kegyelmet és dicsőséget ad az Úr, nem vonja meg a jót azoktól, akik ártatlanul élnek. És nyilván itt nem emberi ártatlanságról van szó, hanem arról, a mi viszonyunkról Isten felé, hogy mi őt féljük. Mi nekünk az ő véleménye számít. És azt mondja, hogy nem vonja meg a jót tőlünk. Seregeknek Ura, boldog ember az, aki bízik benned. És ez a vége. Úgyhogy hát kívánom nektek ennek az üzenetnek az alkalmazását az életetekre. Remélem, hogy bátorítani tudtalak benneteket ezzel. Ne gondoljátok, hogy én ezt így fölülről dörgedelmezve mondom meg, mert az életemben ez annyira jól működik már, hogy én most ezt nektek meg tudom tanítani, hanem együtt tanuljuk a Bibliát, igaz? Együtt nézzük meg, hogy mit mond Isten igéje, hogy mire bátorít és buzdít bennünket. És annyira jó ott lenni az ő közelébe. Annyira jó eljönni ide a gyülekezetbe, bátorodni ő benne. Olyanok vagyunk, mint a kis madarak. A veréb, meg a fecske, és találunk egy otthont az Úr oltárainál. Oltárainál, mert tudjátok, hogy 2 volt. Volt az áldozati oltár, és volt a füstölő oltár, az imádatnak a helye. Az áldozati oltár. Itt van az életünkben. Amen. Amen. Köszönjük neked, Úr Jézus Krisztus. Köszönjük ezt az üzenetet, köszönjük neked ezt a Zsoltárt. Köszönjük, hogy a mi lelkünk is otthonra talál a te jelenlétedben. Köszönjük, hogy te vagy az, aki egy erős Isten. Jákob Istene, aki azt mondja nekünk is, hogy ne féljünk, hanem mehetünk előre, erőről erőre. A te zarádnokaidként, a te vándoraidként ebben a világban, Uram. Amíg odaérünk, Uram, a Sionra, amíg meglátunk téged szemtől szembe, amíg ámulhatunk, csodálhatjuk majd a te szépségedet, és semmi nem állíthatja majd ezt meg, semmi nem tarthat vissza. Köszönjük neked ezt a reménységet, a menny reménységét, ami felé tartunk, Uram. Köszönjük, hogy emiatt tudjuk, hogy semmi nem hiába való, ami velünk történik. Semmi nem fölösleges megpróbáltatás. Minden arról szól,
hogy Te megdicsőítsd magad az életünkbe, hogy a Te dicsőséged láthatóvá legyen rajtunk, mert Te vagy az, aki nap és pajzs vagy számunkra. Áldunk Téged, Úr Jézus. Kérlek, hogy Te erősíts, bátoríts minden bátortalant közöttünk, minden beteget, Te gyógyíts, Uram, minden szegényt, nyomorultat, és minden erőst, Uram, mindenkit, aki rád figyel, aki benned erősödik, Uram. Te nevedben. Amen. Az utolsó dal alatt venni fogjuk a felajánlást. Kérünk, hogy a vendégünk vagy, akkor add tovább ezt a kosarat. Oh